A Nagy Hardság éve. Készítették Bodnár Dominik, ifjabb és idősebb Takács Péter, Takács Szabolcs és Varga Pál. Producer Döme Gábor. Sziasztok! Az előző képeket látva gondolom csak a legelszántabb léghorgászok azok, akik kedvet kapnak a horgászathoz, bár a folyókon Magyarországon, ha jól tudom, ezt tiltott, így csak tavakra tudnak menni, akik ezt a módszert szeretik űzni. Azért ezeknél a képeknél mennyivel melegebbek ezek? Az előző rész az úgy ért véget, hogy megfogtam új egyéni rekordomat, ami 195 centi volt. Bár utólag a fiam Szabi mondta, hogy hát ő ezt faroktőig mérte, így lehet, hogy ez a hal is 2 méter feletti volt, hiszen hogyha egy körülbelül ekkora farokbojtot hozzáadunk, ami mondjuk 11-3 centiméter, akkor ez is átlépi a 2 métert, tehát ez már oda van. Nem is gondoltam volna akkor, hogy ez a rekord elég hamar meg fog dőlni. Ebben a filmben ezt a halat is majd láthatjátok. De előtte muszáj beszélni néhány olyan dologról, ami ezt a módszert, ezt a horgászati stílust övezi. Kimondva vagy kimondatlanul ez létező dolog, mégpedig az, hogy ezeket a horgászfilmeket, akik nézik, azok nem mindenki olyan szemmel nézi, hogy tanul belőle, megfogja a halat, örül neki és visszaengedi, vagy a szabályok keretein belül esetleg elviszi, hanem a szándék az kizárólag az, hogy minél többet megfogni, minél többet agyonverni, és visszahozni annak az árát, amennyit belefektetett ezekbe az eszközökbe. Ez ellen egyetlen egy dolgot lehet tenni, hogy a vízkezelőknek minél nagyobb idősávban jelen kell lenni a vizen, a halőröknek a nap 24 órájában, az év 365 napján kint kell lenni a vizen, valamelyik időszakban, és folyamatosan ellenőrizni kell. Partról, csónakból vagy drónnal. A legutóbbi információim szerint most a halőrök is kaptak már olyan drónokat, vagy beszereztek olyan drónokat, ami hasonló a rendőrség által használt drónokhoz, ami nagy magasságból figyeli a biztonsági övet, a telefonhasználatot, vagy éppen megállunk egy stoptáblánál. Nagyon remélem, hogy ez igaz, és kint tudnak lenni a vizen, azért, hogy kiszűrjék a horgász közösségből azokat a horgászokat, akik, hát kimondom, szarnak a szabályokra, és mindent agyonvernek, amit csak fognak, és takarítják el a vízből. Na akkor ilyen bevezető után jöjjenek a halak. A 2025-ös év legnagyobb harcsája, az nem sokkal az ezt megelőző 195 centis után érkezett. Szabi fiammal és a feleségemmel voltunk kint a Tiszán, és egy általunk favorizált területen csorogtunk végig, mikor Szabolcsnak volt a kezébe a bot, én meg kezeltem a technikát, olyan elementáris erejű kapásra kellett bevágnia, hogy mondjuk ő nem egy ilyen súlyban lévő, mint én, hanem lehet szerintem maximum 55-60 kiló. Kapás után így konkrétan áthúzta a csónakon a gyerkőcöt, és a botot úgy fogtam meg én is, segítsem, hogy ne ejtse ki a kezéből, és vettem át a fárasztásnak az első pár másodpercét, talán fél percét, 1 percét, azért, hogy kontroll alá helyezzem a halat, és kiderüljön, hogy ez tényleg nagy. Mielőtt átvettem volna, én még spotlockkal rögzítettem a csónakot, hogy ne menjünk, ne sodródjunk tovább, de ahogy a kezembe vettem a botot, és elkezdtem fárasztani, hamar rájöttem, hogy ez nagyon komoly ellenfél. Na nézzétek meg ennek a képeit.
Igen. Az igen. Azt a kicsit lehet erős a fény. Motor ki kell kapcsolni, a spotlokat nyom ki, hogy menjünk utána meg. Ezt nyomja meg? Igen. Ez. Na gyere, Szabi, fáraszt. Támaszd be. Úgy. 10 méter. Azt a... Fordítsd egy kicsit, fordulj utána. Nyomd át a motoron, ez az. Ott jönnek a buborékok, fárasztógépre rá vagy kapcsolva. Ne hagyd, hogy a hajó alatt keresztül menjen, akkor inkább vedd körbe. 5 méter. Nyom, ez az. Arrébb még a hajóval. Oké. Nagyon ügyes, nagyon ügyes. Mosolj! Nem érzem a bicepszemet. Van? Na, nézzük. Ott van. Ott az olló, figyelj! Kezdjük! Ez nagyobb, mint a múltkori. Szia, Sanyi! Jó, várj, felveszem a kesztyűt. Hát ez szerintem egy 20 kilóval nehezebb, mint a múltkori. Na. Most nézd csak! Egyik horog, másik horog, kisólom. Oké. Amikor sikerült megfogni ezt a gyönyörű harcsát, akkor nagyon gyorsan elmentünk egy közeli homokpadra, ahol éppen egyetemisták kenutúrán vettek részt, és szintén ők is ott pihentek meg. Nagyon-nagyon rácsodálkoztak, hogy mekkora halat fogtunk. Ők beszélgetnek a mélegelés során a háttérbe, illetve bár szerintem elfogyott már egy üvegi jéger, mire odáig leveztek, mondták, hogy soha többet nem mennek bele a vízbe. Volt köztük egy külföldi is, aki viszont nézte, hogy úristen, milyen gyönyörű ez a hal. Látták a mérlegelés folyamatát, illetve a halnak a visszaengedését is. Ők mentek tovább a kenúval, mi meg mentünk tovább horgászni. It's a never-ending vlog that we had. Megvágtam az ujjam, le kellett adnunk a többiek még már elindultak. Beköltöztük az ujjam, megtaláltuk a jéget. Életemben nem láttam ekkora halat. 25 éve horgászok, én sem. Húzod végig, szépen húz végig rajta. Így. Mennyi? Farok végig. 221. Próbáltunk valami szebb fotót készíteni róla. 221 centis harcsa. Aki megakasztotta, majd rátadta, mert majd elvitte a botot a kezéből. Utána visszaadtam neki, hogy akkor fejezze be a fárasztást. Ugye, fiam? Így van. Rohadt megbestél. Ezt már nem tudjuk felemelni sajnos, megmutatni. Emelt ki a farkát, fiam. 221-220 cm. Teljes hossza. Azt a... Szerintem látszik, hogy mekkora. Új egyéni rekordunk. Egyikünk se fogott még ekkorát, de még élőben már láttam ohaton, de tisztában még abszolút nem.
Mennyi? Tudsz már úszni? Rekordméretű, amit láttok. Akarod? Fújni. Fújni. Nagyon érdekes volt a 2025-ös év olyan szempontból, hogy jól megfigyelhető volt, melyek azok a végszerelékek, amik működnek az év adott időszakában. Még a harcsa szezonnak az első részén főleg a hosszú előkés megoldások működtek, a 195 centist, illetve ezt a 221-est, valamint Pali barátomnak az éppen, hogy nem 2 méteresét is ezzel a szerelékkel fogtuk, amikor is a főólomtól el van engedve messzire a 2 horog, 2 közé pedig bekerül a segédólom, ami mélyben tartja a szereléket, hogy az ne tudjon fellebegni. Addig a második felében a szezonnak, ez főleg a nyár végére vonatkozott, már kizárólag azokkal a szerelékekkel lehetett halat fogni, vagy nekem azokkal sikerült fogni, amikor az ólom, illetve a csali az egy kupacot képez. Ezek a különböző klonk-tízerek voltak, mint például ez itt. Ennek a Metcat klonk-tízernek a horgára minden esetben nagy csokor kanadai giliszta került. A kapás gyakorta olyan volt, hogy majd kivárta a botot a kezemből, viszont volt olyan, amikor én ezt úgy mondtam, hogy megszámolja, hogy hány darab giliszta van feltűzve a horogra a harcsa. Ilyenkor azért gyakorta az volt, hogy csak nézegette, de megfogta, azt éreztem, hogy picit elkönnyült, majd abban a pillanatban, hogy megérezte a súlyát, a klonknak kifújta. Hát az a harcsázás. 5 méterre van körülbelül a hal. Kapása az borzasztóan erős volt. Nagyon nagy durranással vette el a csajt. Itt van. Köszönöm szépen. Nyári fürdő. Szerintem az év egyik legmelegebb napja van. Baseball sapkát lecseréltem, most ezt a napon, mert szétégünk a napon. Gyere vissza! Őzi sí. Ilyen furcsa színe van, háta is ilyen foltos. Az egyik horog ott van. Ahogy. Megvan. Olyan iszapon adtam, hogyha nem térdelek, akkor comb középig süllyedek. Itt van az előző harcsa. 1 méter 45-50 környékén van. És megpróbálom visszaengedni.
Hát ez nem kérdezem. Viszlát. Egyik ismerős azt mondta, hogy olyan furcsa, hogy most nagyon nyálkásak a harcsák valami miatt, hogy ez ilyen védekező mechanizmus szerint, tehát most vagy a hőmérséklet, vagy hogy szennyezetlen a víz, nagyon ezt nem tudom megmondani, de borzalmasan nyálkás valamennyi harcsa, amit fogunk. De ez is visszament, újabb szép hal. Bár a végszereléken akad meg a harcsa, azért fontos az az eszköz, amivel megakasztjuk őkelmét. Itt van előttem az a bot, amit használtunk. Itt van az orsóvédő. Na, gyere le. Gyere. Úgy. Gyere. Úgy. Ez a Black Cat-nek a Freestyle Pro vertikál botja, ami 1,80 méter hosszú és 240 g, kicsit lesnem kellett, 240 g a dobósúlya, amit lehet vele használni. Értelemszerűen azért gyakorta nagyobb súlyok felkerültek rá, de tehát mivel vertikális horgászatról van szó, nincs vele dobva, ezért nincs jelentősége. Ami kimondottan tetszett ennél a botnál, és nagyon örültem neki, mert ezt vaktába választottam ki a haladó kínálatából, hogy amikor Gáborral kint voltunk a Rón folyón, a Black Cat-nek a hivatalos teszthorgásza, aki kint volt, akkor bontott ki 2 ugyanilyen szettet. Ugyanezzel az orsóval, ugyanezzel a bottal horgászott Gábor abba a filmbe, úgyhogy kicsit olyan büszkeség volt, hogy ezek szerint jót választottam, hogyha az az ember, aki a Black Cat szériából válogathat bármit, szintén ugyanezt választotta ki, úgyhogy ez úgy jól esett. A bot 180 cm hosszúságú, ez bőven elég ez ahhoz, hogy csónakban kényelmesen lehessen vele fárasztani a halat. Szerintem extrém módon terhelhető, ugyanakkor a spitze meg kellően lágy ahhoz, hogy azokat a hirtelen ugrásokat, amit a harcsa produkál, azt le tudja reagálni, és ne tépje el a végszerelékünket. Nagyon bevált nekem ez a szett, és jó pár kilogramm harcsa van már benne a botban, viszont volt közte olyan, amikor olyan kapás volt, olyan intenzíven erős és gyors, hogy azt hiszem Pali barátomnak a kezébe volt a bot, mikor mint a villám oda csapott neki a hal, és konkrétan neki csapta a botot a csónakperemének. Hiába fogta ráfeszülve, annyira gyors volt, hogy meglepetésként érte, hogy nekiütődött, ezért megelőzve azt, hogy esetleg egy halnál majd szétrobban, bár utána még fogtunk jó párat, ezért rögtön beszereztem a testvérét is, tényleg csak azért, hogy legyen egy tartalék, mert árértékarányban szerintem jó eszköz, és tudja azt, amire itt tiszai körülmények között használni kell, és mint ahogy korábban mondtam, a Rónon is ezt használta a Black Cat-nek a guide-ja. De jó kapása volt. Ott van. Itt jön mindjárt. Gyere vissza. Ott a buborék sor. Hát a csónak alatt
Ilyen hagyomány harcsáiknál. Szerintem ezt a múltkor ezt a harcsát fogtam meg. Komolyan, ugyanitt. Jellegzetesen világosott a háta. Lehet, hogy mindegyiknek ilyen foltos, de mondom, mintha ezt fogtam volna meg. Megmérem majd a hosszát, aztán kiderül, hogy ő volt-e. Gyere közelebb egy kicsit. Nem te hal. Figyelj, te se örülsz a pofozgatnak. Te se szereted, ha lenyomnak a víz alá, és még pofoznak is. Hát de ő lent van a víz alatt. Hát de téged, ha Nem, ha lenyomnak. felhúznak és pofoznak, tudod, akkor lenne egyforma, de... Ó, de szép. Komolyan ezért megéri harcsázni. Ezekre a mozdulatokért. Ez így szerintem mindent elárul, hogy milyen erős az ellenfelünk. Inkább erről az oldalról próbálom meg. Hú, gratulálok, ez már Ez már a megvan. miénk. Ú, de mélyen van a horog, ezt fogóval ki kell pányászni. Ezen az oldalt stabilan meg lehet fogni. Jó van, Hari, kiszedjük a horgot, aztán mehetsz. Íme az előző hal. Gyere közelebb. Felavatom az új halmérőt, vele segítek. Ott van az orra. Tipre azt mondtam a halra, hogy 1,5 méter. Még ez kevés. Addig a mérőszalagot miért már segíts már tovább mérni. 150, mondjuk így, 160, ez nem véres, ez rozsdás, 166 centi, 166 centi. Na, 166 centis harcsa, gyors fotó, aztán megy vissza. Na, elúszol. Csupanyák a minden. Nagyon elfáradtam. Nagyon erős volt ez a hal. Még kondit kell gyűjteni. Ha az ember harcsázni akar a tisztán. Főnök, rövid lett a halmérce. Csak 1,5 méter kellene egy ilyen 2 méter körüli. Igazából lehetne 2,30 is, hogy legyen kihívás megdönteni, olyan halat fogni, ami lerog róla. Tudom, hogy a süllőkhöz lett orientálva ez az eszköz, de hát most legalább felavattam, fel van töltve hallal. Télen meg jönnek rá a süllők. www.haldorado.hu. A horgászok birodalma. Mi nem ígéretet, hanem termékeket adunk. Webáruházunkban csak olyan termékeket találsz, amelyek készleten vannak, és akár azonnal postázhatók, vagy megvásárolhatók. www.haldorado.hu. Rendelj a webáruházunkból, vagy vásárolj Kiskunhalason, a Haldorado centrumban.
www.haldorado.hu. Botról már esett szó, következzen az orsó, amit használok. Ez egy Black Cat multiplikátoros orsó, az a Cast 301L, tehát balkezes változat. Nagyon sok ismerős, amikor beszélgettünk és kérdezte, hogy milyen orsót ajánlok, vagy milyen orsót használok én a harcsázáshoz, és mondtam, hogy multis orsót, akkor úgy idegenkedett tőle, hogy multis orsó, nem szeretem, nem szoktam meg, idegen, egyszerűen nem áll kézre, miért nem a hagyományos peremfutókat részesítem előnybe. A válasz nagyon egyszerű, sokkal, de sokkal hatékonyabb a multiplikátoros orsó, mint a peremfutós változatok. Nagyon-nagyon könnyen lehet mélységet változtatni, vertikális pecánál csajt lejjebb engedni, vagy feljebb tekerni. Nem kell előre nyúlni, felhajtani a felkapókor, zsinór le, értelemszerűen ott, amekkora a dobnak a kerülete, olyan mértékben ugranak le a hurkák, tehát pici finom mozgásokra nem nehezen kivitelezhető, akkor fékről kellene húzni. Még itt megnyomja az ember, lejjebb húzza a zsinort, a súly, és már visszakattintva azonnal tud horgászni. Szerintem sokkal gyorsabb. Bárki, akinek ajánlottam, és kipróbálta, és használta, vagy akár csak a kezébe adtam, és fogott vele egy halat, azt mondta, hogy abszolút jó döntés multis orsót használni ehhez a módszerhez. Arra nem is beszélve, hogy sokkal, de sokkal erősebb az orsók szerkezete. Akinek pedig a fékhang hiányzik, kiengedtem a féket, ilyenkor nincs fékhang, de egy ilyen jó racsnyis hangot, vagy mint a kereplő hangot azért be lehet kapcsolni. Nekem ez sosem működik, mert igazából a fék az úgy be van húzva, hogy alig bírja meghúzni a hal. Körülbelül hát valahol ez az állapot. Ha visszakapcsolom a kereplőt, csak rá kell tekernem a kezemre, ne vágja be. Akkor csak bevágta. Akkor az ez a fékerő lenne. Úgyhogy maradjunk a néma üzemmódnál, és húzza a hal, ahogy csak bírja. Én meg a másik oldalt húzom fent a csónakba. Tavasszal én látogattam meg Dominik barátomat, és vele horgáztunk az ő területén, egészen a felső-tiszai szakaszokon. Nyáron úgy alakult, hogy én hívtam vissza, jöjjön el hozzánk, és horgásszon a mi zónánkban, úgyhogy Palival és Dominikkal kimentünk a vízre, és az első hal az nála jelentkezett. Dominik is behalazódik. Kicsit táncol. Nyárvégi fürdő. Harcsa fürdő, mi? Igen. Be a csónak alá. Több víz van a csónakban, mint kívül. Nem tudom, megfogom. Jó reggelt kívánok! Tisza! Elfogyott a levegő? Kapása?
Irgalmatlan erős volt. Mérjük egy hosszút? Kíváncsi vagy? Mérjük meg. 169 cm. Kicsit összekented magad. Szép munka, várjál, segítek, Poli? Így. Szép munka volt, gratulálok. Köszönöm. Mi is harcsásak lettünk, meg te is, mint az állat. Ennyi baj legyen. És aki halat fog, megnyeri a takarító reszortot, ugyanis hogyha halnyálkás, harcsonyálkás a csónak, az nagyon-nagyon-nagyon veszélyes tud lenni. Az előbb Dominik is majdnem háttal beleesett a folyóba, úgyhogy ez most a halfogónak a nyereménye. Szépen tisztára lehet takarítani a hajómat. Csak a nyár második felében, ha jól számolom, akkor 15-ször voltunk kint és kergettük a harcsákat, amiből 11-szer eredményesek is voltunk, volt, amikor egy nap több halat is sikerült fogni. De voltak olyan időszakok, mikor olyan időjárási körülmények között is kimentünk, amikor nem biztos, hogy ki kellett volna. Milyen jó, hogy itt hagytuk? Esik az eső. Azt írta az iPhone, hogy el fog állni. Most, már egy órával ezelőtt. Összeset ki kell rúgni. Találtak odafenn még egy gombot. Ez a ürítsük ki, ami fennmaradt. Ez az ernyő, ez életmentő. A nyár legvégén volt, hogy egyedül mentem ki horgászni, de próbáltam így is megoldani azt technikailag, hogy legyen felvéve a kapás pillanata. Adja vissza azt a pillanatot, amikor a harcsa úgy dönt, hogy elviszi a számára a felkínált csalit. Szerintem ezt látva át tudjátok majd érezni, hogy milyen adrenalin ez a fajta horgászat. Akinél most valami innivaló van a kezéből, azért azt fogja meg jobban, ki ne ejtse a kezéből. Itt jó. Ez jó hal. Az igen! Ott van. Egy pány hákásos nyilat. Hoppá! Ez bevizetett.
az igen. Vízisi. Tiszai vízisi. Jó. Hát ez jó napot kívánok. Jelentó. Ilyenkor ezt jó lenne kibillenteni, hogy ennyire kevesebb baj legyen. Ezt úgy kéne valahogy csinálni, hogy elfele csapódjon a víz.
Itt van az előző fárasztás eredmény. 160 cm. Gyere, harcsa! Most már ideg a víz. Nem akarok bemenni. Az előző szezonban nagyon sok nagy, illetve mondhatni már kapitális harcsa is megfordult a csónakomba, aminek kifejezetten örülök. Többen megdöntöttük egyéni rekordjainkat. Én mindegyik halra azt mondom, hogy ez közös hal, hiszen ezek alatt a horgászatok alatt csupán egyetlen egy szerelék van lent a vízbe, és próbáljuk eleve kutyogtatni, meg próbáljuk úgy a csajt felkínálni, hogy az megtetszen a halnak. A szezon utolsó hala is egy rekordhal lett, Padi megdöntötte egyéni rekordját, beállítva új folyóvízi rekordját a következő hallal. Botha, vízikhajóval. Nem jött buborék. Na. De szép! De jó. De jó, szezon utolsó harcsázása. Kaptunk is. Ó, de jó. De nehéz peca volt. Ez a mai nap ez. Ormotorra figyel. Szerintem elengedheted a ormotort. De megnézem, hogy minden csiga fent van teljesen. Jó, minden csiga fent van. Jó erőben van végig. Nézzük, akkor most már elengedi a súlyával magát. Hogy mondtad annak idején? Mint a satú. Most van meg. Két kéz. Most van meg. Jól leszívta a giliszta csokrot. Segítek kiszabadítani? Persze. Itt van a harcsa szezon szerintem utolsó hala, mert most neked világbajnokság jön, ugye? Igen, hát részünkre utolsó hal, mert utaznunk kell. Neked is, nekem is. De sikerült csak a nagyon nehéz nap végére ebbe a nagyon gyors vízbe kapásra bírni ezt a gyönyörű tiszai harcsát. Tehát nekem külön öröm az, hogy tiszai magyar harcsákat foghatunk, ilyen szépeket. Én úgy gondolom, megküzdött. Nagyon komoly fárasztás volt, fából fogtuk még hozzá, tehát itt nem lehetett vele játszatozni. Itt erő az erő ellen nyomtuk le, de jól sikerült. Na, elköszönünk. Én úgy gondolom, hogy jövőre a harcsa szezont hát folytassuk innen, ettől ne legyen rosszabb. Az biztos. Harcsák meg statisztikák, igaz Peti? Az biztos. Na, engedjük Az biztos. vissza. Várjál, csináljunk egy közös képet, oda megyek mellé, csinálunk legalább egy fotót, aztán visszaengedjük. Gyönyörű márványtestű. Na, itt van egy selfie harcsával. Akkor
Pontosan. Peti segít nekem. Ó, van itt még erő. Fogja az ujjamat. Megfogta a kesztyűt? Jó a kesztyű. Szépen. Így lesz jó. Menjünk. De jó volt. Jó zártuk. Hajó megtakarítva. Így van. Egyetlen egy dologgal maradtunk adósak, pontosabban Pali. Mekkora volt a harcsa? 2 méter 4 centi, tehát 204 centi volt, új tiszai rekordom. Eddig 198 volt a teteje, amit a Tiszán fogtam sok évvel ezelőtt. Aztán az Ohati. Azt is együtt fogtuk. Azt is együtt Így fogtuk. Hozlak máskor is magammal, jó? Köszönöm szépen. Hozok Csak neked- érzem, hogy az én ladikomba ülünk. Hozok neked enni, inni, csak legyél itt. Tehát Pali megdöntötte tiszai harcsarekordját. Nem az egyéni harcsarekordját, mert azt Ohaton fogta, de a harcsarekord, ami a vadvízi környezetből van, ez az új 204 centis, ami természetesen itt úszik, ebbe, ott. Ott van lent.